Sziasztok, Izabella vagyok. Ígértem videót, azt nem tudtam megcsinálni, de most egy. Hogyha ezt a kettő csomagot megmutatom nektek, miután jön lesz a Minecraft. Ez milyen videó lesz szerintetek? Hát te most kibontós csomag! Mert egyet csináltam, csak azt a YouTube feltöltöttem gyors, azt gyors kitöröltem a videót, és ezért nem tudtam újra visszarakni, mert a YouTube nem töltötte fel, ezért nem sikerült feltölteni a YouTube ezért hát azt nem töltöttük fel. De terveztem, tehát volt, csak nem engedte. Most ezt megpróbálom nem YouTube shortba kirakni, hanem egy videóba megpróbálom, de hogyha nem sikerül, akkor bocsi, YouTube shortba tudom, mert meséltem, hogy a YouTube az nekem szivat, tehát jöjjön be a telefonszámon, beírtam, küld erre a telefonszámra egy kódot, és azt üssem be, hát mikor küldött szerintetek kódot a YouTube nem küldött. Na, de melyikkel kezdjünk? Szerintem kezdjünk a dobozzal, fel is vágom nem tudom már mit rendeltem. What is this? Egy Barbie, ja, kedvezmény, Barbie, haj, a kedvezmény, semmi extra. Kettő ilyen, nem is tudom mi ez, karácsony, hadísz vagy, ez nem tudom. Mindjárt kibontom. Befejezték a sétát. Remegyek vissza. Talán még van esély, hogy nyit elrúgott a úgy érzem, nem bízom meg eléggé Garfieldban. A lelkedélyén jó macska. Igen, ez csak... Jó, hogy ez ilyen! Csillog. Azt, hogy koszpanálta a fénytől úgy néződött ki. Mert alig várom már, hogy megkóstolhassam. Ubul nem nagyon félt a büntetéstől, csak attól, hogy a kis farkas éhen marad. Ez hogy? Ilyen azt hiszem tavaly volt nekem. Csak szétszakadt, nem tudom. Na, de ilyen. Egy morzsánál több úgysem jut. Ez jó! És akartam mondani, hogy ezt pontozni fogjuk. Tehát ez szerintem egy 10 per 10 mondjuk legyen. Ez nagyon jó. Most. Ebbe itt valami külön álló dolog. Nem tudom, mindig bontsuk ki. Oh my god! Ez meg mi? Ez az a ruha, ez az a ruha, amit rendeltem. De ez a kék, ez mi? Ja, ez az ágynemű. John hazavitte Lizt, aztán mi is hazavittük. Fú, büdös. Megyek, ha végeztem a takarítással. Ez még el kell mosni. Itt a ruha, amit rendeltem, nagyon akartam ezt. Ezt már nem tudom mióta akartam. Egy ilyen. Ezt már John persze még mindig pipa volt rám. Hogy tehetted? Akartam. Ez ilyen kis egybe. Ruha, ezt nagyon akartam. Az egyik videómban ezt fogom felvenni, ez már tuti biztos. Ez nagyon szép. Ez nagyon gyönyörű. Én elvártam, hogy megjöjjön, és most meg is jött. Na.
Én örültem, de sajnos elfogyott a csomagom, ennyi volt. A ruha a legjobb. Ubul azt mondta a Mert farkasnak, visszabeszélhetnek. maradjon a garázsban is, hogy Mit majd hoz akartam neki. mondani? A legjobb az Nyilván újabb tortát akart lenyúlni, hogy aztán megint Szerintem így ruha bele van volt. hét. Igen. Mert hogy nem tudom. De én már nagyon régóta vártam, hogy megjöjjön. És most megjött, tehát szerintem az 10/10. Ha lehetne el 100-at adni, akkor az 10/100. Aztán mi az? Lepedő, az nem tudom még milyen, majd fel fogom egyszer Addigra már rakni. azt hittem, hogy John Az megbocsátotta meg a 10 per, Kész a vacsora, Garfield? Na, épp itt az ideje. Mondjuk. Talán már John is belátja, hogy ártatlan vagyok. Legalábbis ebben. Én 10 egy finom sztéket per eszem 5. sőkrumplival és salátával. 10 per 6. És sült Talán, gombával körítve. mert Száraz, ez nem volt annyira jó macskát csomag. kapsz. Már most nem is rendeltem sok mindent, csak 3 dolgot, mert 2 olyan, de az egyforma. Jó, mondjuk 4-et, mert ez 2. Ubul biztos a Tehát ez nem volt annyira jó, de remélem a kövi tamus rendelésemnél majd több dolog lesz, mert ez nagyon kevés volt, és szerintem ez így szar volt. Bocsánat kifejezéssel, de ez tényleg az volt, mert hogy rendeltem még csomó más dolgot, az még meg se jött. És ezt pont ebben a videóban akartam ezekkel kibontani. Tehát ezt a 2-t ki akartam bontani a 2 másikkal, amit milyen 2 másikkal nem. Rendeltem még nagyon sok dolgot, mondjuk rendeltem egy ilyen olyan nyakláncot, ami az van írva, hogy mám, és szívbe van bent. Azt akartam még ezzel kibontani, de és az nem jött meg, de mindjárt mutatom. Az nem jött meg, és annyira szomorú vagyok, mert hogy azt ezekkel akartam kibontani, meg van olyan toll, ami egy ilyen modártoll, és most éppen játszik velem a azt. Tehát most na, valami. Itt 1 millió cucc van, de szerintem a kövi videóban az is egy tamus, vagy valami ilyesmi lesz, de abba már tuti, hogy rendelek egy Thanosos pólót. Na itt van az egy ilyet akartam anyának rendelni, anyák napjára, de az még nem jött meg, és félek, hogy nem fog anyák napjára megérkezni, mert azt most rendeltem, nem olyanért. Ilyen, hát 1-2 nappal ezelőtt talán. Tehát azt tudja, hogy nem fog megérni. Meg amit még tuti, hogy akarok rendelni. Imádom a kapibaját. Ez a ruha lesz. Kapibaja felső, kapibaja gatya. Csak 4000, tehát ezt tuti. De ha ti szeretitek a Tamut, írjátok meg kommentbe, ki rendelt meg Tamuról, meg ilyenek. És hogyha szeretnétek még ilyen Tamus videókat látni, akkor iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot. És többi videóban titiben Thanosos, vagy Capybajás, vagy Squid Game-es, vagy valami ilyesmi fogok rendelni a Tamuról, vagy valami ilyesmi cuccokat. Gyors lapoztat, nem fogok nézni itt ilyen
távirányító vészhelyzet van. Kápiba is meg tanulós videók, reklámokat, meg ilyen hirdetéseket, mert tuti, hogy meg kell rendelnem. Tehát, igen. Az a baloldali gomb. És ha valami eszembe jut, amit meg kéne rendelnem, és ami jó is lehet, akkor írjatok meg azt is kommentbe, meg az egészre véleményeteket, és megrendelem, ami olyan. És elmagyarázom, hogy nekem mi a véleményem róla, meg ilyenek, de szerintem, ahogy itt elnézem, itt annyira jó cuccok vannak ruhából, meg ilyenek, hogy kövi videóba csak ruhát fogok rendelni szerintem, mert hogy megnéztem, és itt annyira jó cuccok vannak, hogy én ezt el nem tudom mondani. Ékszerek is, sportos cuccokból is, gyerekeknek ruhák, bármik, nagyon jók. Meg itt, most nézem itt a zenés kis paklik, ezek is tök jók. Tehát, egy olyan dolgot nem tudok mondani, nem jutamunk. Tehát, ilyen. És hogyha bármi olyan dolog, akkor írjatok meg a kommentbe, hogy milyen videó legyen még. De szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel és írjatok like. És sziasztok! Itt voltam, kövi videó volt.